Sziasztok, itt vagyunk újra. Mutatjuk a különböző néfeket a játékban. És mit tudom, most nézzük, mondjuk ugye az utolsó előtt itt, a Seat, ami egy új nép, egy teljesen új nép. A Heroes játékokon belül is, tehát a modon és a Heroes 7-en belül, viszont még itt is vannak Heroes 3-as kapcsolatok, hiszen például a Gorgont itt láthatjátok, csak ezúttal nem Bika, hanem egy ilyen patkány emberszerű lövős egység, akinek elég durva képessége van, hasonlóan a Bikához a Heroes 3-ból. Tehát egy minimális kapocs itt is van a Heroes 3-ból, de ebben a népnél van a legkevesebb kapocs. Ezt tegyük hozzá, ez egy Warhammer-es kapocs, mert ez a nép nagyon inspirálódott, konkrétan egy csomó lény, és szinte onnan van, azért vannak a képeknél a Warhammer jelzések, meg ki kell írni. Ennél az utolsónak, a templőnek, mert ez nem az, majd beszélek egy kicsit erről, de ez nem nép. A cikkurátnak is több köze van egyébként a Heroes 3-osokkal. No, pedig az is új valamelyest a sorozatnál. No, hát itt vagyunk, nézzük a Mutagen Genezist, ami ugye a fai skillje a népnek. Az ő is erős sugárzásnak teheti ki az egységeket, ami átmenetileg károsítja a szöveteiket és lenyíti őket, de új képességet ad nekik. Minden mutagének van egy újratöltési ideje, a mutagén genezis fai képesség szintjének megfelelően. Van, ez kicsit hasonlít majdnem a törpék rúna skilljéhez, csak itt nem raktok rá rúnákat, hanem az egységétek rakhatjátok rá ezeket. Kicsit hasonlít egyiket a itt látható csata kiáltásokra, csak annak nagyobb erejével, meg nagyobb hatásával. És ugyanúgy elvesz egy kört, ha jól emlékszem. Viszont annál sokkal erőteljesebb hatást ad, viszont valamit általában azt hiszem le is csökkent, azért van, hogy le is ingíti őket. Kicsit olyan majdnem ezt ugye, mint a Witchernél, akkor megisz egy lötyit, felerősíti őt valamiben, de azért hátrányokat is okoz, egy minimális mérgezést felgálnak utány. No, hát nézzük akkor először a hősöket, itt van Darius, vagy először nézzük a népnek a leírását. Hol vagy? Szel. Asán történetének korai szakaszában még az első Shantiri alkotások előtt egy meteorit esett le az égből és Asánba csapódott. Ritka intelligenciával és hatalmas tudással rendelkező parazitát tartalmazott. A szál parazita embereket választott gazdatásként a túlélés és növekedés érdekében. A legelső emberi birtokost Paraktosznak hívták, de kétlábú lényei túlságosan harciasak voltak és túlságosan torzelméjek. Sok konfliktus és szinte a fajkiirtás után a parazita elbújt a föld alatt könnyebben manipulálható gazdát keresve. Kicsi, intelligens, szerencsés és nagyon szaporodó lényeket találtam, amelyeket az emberek patkányoknak neveztek. Pá, hogy valami nem stim. Ezt majd javítjuk. Évszázadokon át paraziták gyakorlatilag átmutáltak, mutálódtattak kisebb lényeket, meg beléjük költöztek annak okán, hogy elérjék céljaikat, és bosszút állhassanak Ashen felszínén mindenek felett. Az első felszabított emberek megszereztek néhány tudást is ebből a tudás rengetegből, amit ez a alien, ugye a földön túli entitás magával hozott, és így alakultak ki az első Shantiri masinériák, vagy a szerkezetek. Így születtek meg. No, akkor nézzük a hősöket. Itt van ugye Darius a klán vezető, a hős 25%-a megnyomul a szelmonstrumok és szelpörtelmek életerőpontját. Ugye, nem tudom, miért van ez megkettőzve, az angolul is le van írva. Hát igen, de illetve itt most nem is Creeping Tracker, meg Screamer van, nem ide, ezt majd meglátjuk, hogy most minek növeli meg az életerőpontját. Nem mindegy, mert a Creeping Tracker meg a Screamer az első szintű, a szelfőrtelen meg hetes szintű. Tehát, vagy hát az alap az a szelfőrtelen meg bajnok lény. De egyébként szerintem a Creeping Tracker lesz jó, de majd meglátjuk. Mindenesetre ez elég jó dolog. És hát ő egy erőhős támadás, az kimaximálható csatakiáltás van, még ez mind nagyon jó egy erőhősnek. A mutagént is az erőhősökkel talán még jobban lehet használni. Egyébként a varázslóhősökkel is, csak ilyen ott nem lesz olyan erős a támadás maga, de fel azért igazán az erőhősökkel jó, azt hiszem. Ez a nép egyébként leginkább a földmágiát fogja előnyben részesíteni, de van egy kis sötétségős mágia, és azt mondom, hogy meglátjuk. Itt van egy újabb támadó erőhős. Túlélő, amikor a szövetséges nincs volt, teljesen elpusztul a hős, maradék szövetséges lényeknek plusz 20% életerőpontot ad a következő körük kezdetéig. Na hát ez is, ez sem olyan rossz, és ugyanolyan erőhős. Még egy erőhős, ugyanolyan skill. Rengeteg kell offenzív, ez a hős növelésre megvelő összes lénysebzését 10%-kal. Tehát itt még ki lehet fejleszteni hadviselést is
elég jó, úgyhogy ha van nála a balista, az megint egy jó dolog, és a balistának az ereje atakkal defenzelni, szóval itt van, ez is ugyanolyan hős, csak ez már ennek ellenére mágia hős. Összesen egy távolsági támadás a hőseregével összed véletlenszerűen egy pozitív hatást a célpontjára. Sakrun, na ez már egy új hős, ez is erőhős, de ez a védelemre. Összpontosít meg a szinteződésre, de ugyanúgy a földmágia, vízmágia, vízmágia kombó van itt. Plusz 3-mal növel a gorgonok és a gorgonok heti számát. Hát, nem rossz, lehetne jobb is mondhatjuk. Gyalogság vezető, városrendezésre határoló területen a hős 10-en növeli a bányakatonák és bányaőrszemek heti számát, ezt nem írtam oda, hogy kormányzó, pedig nem mindegy. Na ő felfedező, ki lehet maxolni a hadviselést, ez kielt. Csata kiáltás is tudja, és ő is ugyanúgy tudja ezeket orvásolni, úgy látom ezeknél ilyen fix. Valahogy lehet, hogy azért van ez megcsinálni egy fixre, emiatt a skill miatt, hogy ne legyen túl. Ez mindenféle erősítés van, majd látni fogjátok. Lélekorrató, a csaták során minden elpusztított elsős lénycsoport után 50 aranyat kap a hős. Ez nem annyira jó, hogy max ilyen mellékhősnek egy kisebb egységet leverve, szerintem. Nyomkereső mester, szövetséges egységek minden megnyert csatáját megkapják az éberség képességet, amely plusz mozgáspontot ad. Hát ez mondjuk logisztika szerű hősként, azt mondom nem olyan rossz, de ez is lehetne jobb. Stratégiai mozgékonyság, minden szövetséges hős plusz 3 mozgás kap a hős által, ez megduplázódik a hősnek, megvan a kóboló képesség, újra be kell rakni a hős kormányzónak ekkor, amikor a képesség meg lett. Igen, ilyen hős már volt a másik népnél is. Az új népeknél van pár hős skill, ami ugyanaz. Na, változott, mi történt? Megváltozott, de itt is láthatjátok, ugyanúgy maradt a földmágia sötétség is, és egy minimális tűz. Mágus és radioaktív csapadék minden egyes harckör kezdetén sugárzás sebzi meg az összes kisméretű ellenséges egységet, egyszer egy méretűeket. 10-20-os mágia sebzése, nagyméretű egységeknél 2x2 esetén 20-40 és mágia sebzést okoz. Szeretségekre, jóltakra, összekezetekre nem hat. Ez egy érdekes hős, vagy vegyes hős, mert van kézutusa fúja, földmágia, erre a kettőre már nagyon jól lehet alapozni ezt a hős. Bár valószínűleg vegyesen fog kapni, de nem fogtok azonnal 20-as mágiát látni. Ez is egy hasonló hős, viszont más képesség, a becstelenség, minden csata kezdetén minden barát egység megkapja az aranyköpeny varázslathatását mester szinten, és a gyengeség varázslat véletlenszerűen rávarázsolódik az ellenséges egységekre. Ez egy durva. Ez egy durva skill. Ó, földmágia maxoló. A hős plusz egy mágia erőt kap földvarázs, gyakorlás, akkor minden második szint lépés után, tehát 10-es szinten plusz 5, 20-as szinten plusz 10. Azért az elég durva, a 20-as általában ezt tudtuk érni. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk ha addigra elérünk mondjuk a 15-ös mágia szintet, akkor az 25-ösként lesz érvényesülve, hogyha elnyomtok egy földmágia varázslatot. És nála ki lehet maxolni a földmágiát, a kézitusát, nem egy rossz hős. És egy hasonló felépítésű más képességgel elburjánzás. A csaták közöttén a csúszómásó és az üvöltő csúszómászó leírják angolul is egységeknek 10% eséllyel 5%-kal megnő a lénycsoportjuk teljes mérete. Ez nem egy olyan nagy valami szerintem. Itt plusz 6-tal növel a földrágók és a vasrágók heti számát. Viszont ez egy ilyen védelmi hős, nagy részt. És egy védelmi hős, gyalogsági vezető, ez a hős megnövelje a lény élete értékét. Ezeknek a bánya katonák és bánya őrszemek esetén 10%-kal és 15% bónusz ad a morál értékük köz és 15% bónusz ad a szerencse értékük köz. Azért az elég durva, 10% életerő, 15% morál és szerencse bónusz. Ez a lándzsás patkány első egység, ma meglátjátok, hogy második. Ő is egy védelmi hős, gorgonok erősítője, a gorgonok és a gorgonok végső sebzése 30%-kal nagyobb lesz, mert megkapják a véres elburjánzás képességet is. Hát az elég durva, mert a gorgonok most eléggé jó sebeznek már. Az elején még úgy éreztem, hogy nem olyan jó, de most már elég durva. Na itt van megint egy földmágia és ősmágia maxos hős, tehát földmágia és ősmágia sötétség és tűzén itt tenni a sorrendet összességében a hősök varázslatai esetén a népnél. Ogreszívóság, a hős megnövöli az ogrepatkányok és mutáspatkányok életerő pontját, mégpedig 10%-kal minden akkor, amikor a lény veszteségeket szenved egységenként életerő pontja 2%-kal megnő. Nem elég, hogy megnő az életereje 10-el, hanem még amikor egységeket szenved el, 2%-kal megnő az életerő pontja a maradékoknak. Korn, és egy hasonló varázsló hős, könnyű ijászat kormányzói képesség, amíg a hős az adott város területén kormányzó, megkapják a távolsági egységek a panacitus képességet a hős seregében. Ja, ezt benyomta, ezt a hibát, nem vagy akkor a hiba, de az egy hiba.
Ez is egy ugyanolyan hős, tüzérségi szakértő hős, megnézve a földrágos vasrágó egységek életelejét 25%-ra kértékben emelt, ezen egységek mindig teljes távol lőttek. Ez nagyon durva, mert mi mondtam, ezek nem születnek most már ilyen rosszul. Életerejük nem olyan jó, de akkor is egy ilyen alapelit egység. A szélszava a hős pusztított kezdeményezést ad a seregben lévő minden egységnek. Azért ez sem rossz, és varázsló hősként fullosan fejleszthető föld és hős mágia. Itt egy varázsló és védelmi maximumos hős, itt is ugye föld, sötétség hős, a föld a fő. Klánvezető hős, megnővel csúszomászok és üvöltő csúszomászok életerejét, mégpedig 20%-kal, és megint összekerült a fő lényel, és érdekes, hogy ez kétszer van meg ez a skill. Lehet így volt. Nézzük még egyszer, hogy ez ugyanaz. Ja nem, ez lesz a fő lény, ez pedig a Creeping Tracker és Screamer. Mert látjátok a kép alapján, ez a fő lény, az ilyen undorítóan néz ki, az meg szerintem a csúszómászokat fogja növelni egyébként, vagy erősíteni. Sifu, ő is egy hasonló védelmi földmágiás, és kormányzói képesség a lényeg toborzása ebben a városban 10%-kal kevesebb aranyba kerül. Hát ez mellékösnek, jó második ősnek is berakjátok ezt a skilljét a városba. Egy olyan védelmi mágia, földmágia hős. Ellenséges hős mágiaire 10%-kal csökken minden alkalom, amikor sebzést okoznak a szövetséges egységeknek. Ez mennyire durva, egy jó kis antimágiás hős. Ilyenkor nem baj, hogyha mondjuk ez most mágus hős, de lehetne erőhős is, mert jó antimágiás. És egy hasonló hős, az utolsó hős földelementes, ami utána a hős egy pozitív hatás a föld megi a varázslatot használt, kap egy ingyen második kört ebben a körben. A varázslatot a második körben minusz 20 mágiáról varázslódnak el. Azért ez nem rossz, csak nem tudom, hogy ezek nem egy csak földmágia esetén élnek, mert az ősmágiánál van egy ilyen fő skill, akit toljátok ezt teljesen itt maxra. De akkor csak az ősmágiából varázsolhatok még egyszer. Itt ezt nem jelzik meg, már volt egy hasonló másik népnél, ott ezt nem jelezték. Mindegy, megnézzük most magát a faji skilljét a népnek. Megnézzük, hogy az épületeket és az egységeket szokás szerint. Ezeket, amiket meg láttam, ezeket majd természetesen javítjuk. Azért megyek most végig így duplán a lényeken, meg a különböző népeken, mert egyrészt mutatom nektek, másrészt amit látunk kivált, azt kijavítjuk, és csak úgy fogjuk kidobni a magyarítást. Nem szeretnék olyan magyarítást csinálni, ami a legjobb. A legrosszabb eset változik szeptember elejére. A verseny az valószínűleg októberre fog kezdődni egyéb iránt. És így akkor mindenki már készen állva, akár gyakorolhat is egy picit. Majd egyébként a versenyen, amit tervezünk, majd lesznek random pályák, lesz fix pálya, és lesznek bónuszpontok a legnagyobb seregért, a legnagyobb szintű hősért, a leggyorsabb győzelemért, a legnagyobb gazdaságért, ilyesmi. Ez már kell 3-4 kép, minden meccs végén, mind a két egyéntől. Amit az F12-ről is meg tudtok oldani, meg különböző programokkal sorolhatnám, mert sok mindennel meg tudtok oldani. Na, itt vagyunk, nézzük a faji skillt részletesen. Mutagén genezis kezdő, lehetővé teszi a hős számára a harag mutagén, a keménység mutagén és az éhesség mutagén használatát. A mutagének időtartama egy kör, minden mutagénnek van egy gyulladás ideje, a mutagén genezis faji képességének megfelelően. Itt megkapjátok mások szinten az ügyesség és az antimágia mutagént. Ez kicsit olyan mondom, mint ahogy a runákat is osztja, egyre többet és többet és újabbakat a törpéknél. Mutagének időtartalma itt már két körre nő, minden mutagének van egy újratöltés ideje, ez ugyanúgy. Itt megkapjátok még a hatalom mutagént is, itt már négy körre nő az időtartalma. Ezért mondom, hogy ez durvább, mint mondjuk egy csata kiáltás szerintem. Hát annyira nem is érdemes azokat használni. Bár ezeknek van egy újratöltési ideje, ellentétben azt hiszem a csatakiáltásokkal, de nem érnek fel annyit sem azok a csatakiáltások, mint amiket itt láthattok. Szerintem, de majd... Most azt mondom, hogy ezt én fogom tudni megmutatni nektek részletesen, szerintem, mert ahhoz ugye kéne játszani. De lényeg az ügyesség mutagén, ha jól emlékszem, az azt jelenti, hogy duplányit tudtok lépni. Viszont azt hiszem az a talpai defense valami csökken. Az antimágia az értelemszerűen az azt hiszem a varázslás sebzését csökkenti, viszont valami más is csökken. A hatalom mutagén az meg azt hiszem erőt ad rohadt sokat, még talán kezdeményezést is, de azt hiszem a lépés számot csökkenti. Itt van a harag mutagén, az növeli azt hiszem a szimplán a sebzést, de a védelmet csökkenti, a keménység a védelmet növeli, de csökkenti azt hiszem a lépést. Az
éhérség lehet, hogy az növeli akkor a mozgás duplájára, és akkor az ügyesség ad valami más. Ezt most nem tudom fejbe, sajnos ezzel már nincs időm, meg most lehetőség nektek bemutatni. Illetve, hát ezt meg tudom mutatni mondjuk egy támadáson az első szinten. Ravasság. A harag mutagény hatása alatt a lények plusz 20% sebzést okoznak oldal vagy hátadámadás során az ellenséges lényeknek, és megkapják a sújtás képességet is. Ez nagyon durva. A sújtás azt jelenti, ami az ember lovasnak is megvan egy csényre, a Heavennél, az embereknél, hogyha megüti, akkor kritikusan, ha kritikusan üt, akkor tehetetlenül válik egy körig, ha jól emlékszem. És ez is durva, hogy 20% plusz sebzést kapnak még a hátba oldal támadásnak, úgyhogy a harag mutagényt érdemes akkor akár használni. Megújulás, a keménység mutagén hatással alatt a lények a létszámok és erőszintjük mértékében egy adott szám életerőpont mértékben regenerálódna. Egy életerő alapegységenként 5, elit egységenként 30, vagyok egységenként, ez durva. Lehet tökéletség, az éberség mutagén hatással alatt a lények plusz 15 morált kapnak, és emellett megkapják a korlátlan visszatámadás képességet. Ó, ez is jó. Szerintem roham, hogy gyors sem mutagén hatással alatt a lényeket nem lehet semmivel sem lelassítani, mert megkapják a megelőző csapás képességet is, hoho, amit ugye a minó szokott. Módosító ellenanyag, az antimágia mutagén hatással alatt a lények immunisak lesznek a különféle mérgekkel szemben, mert megkapják a megállíthatatlan képességet is. Maró szerencse, hatalom mutagén hatással alatt a lények 15 szerencsét kapnak plusz, és a mellettük álló ellenséges egységre rárakják a mérgező mutagén hatást körük végén. És a fő genetikai kapocs skill, a hős plusz egy támadás és plusz egy mágia erőt kap minden egyes csatlakig előhívott mutagén után. Mutagének esetleges negatív hatása ilyenkor nem lép életbe. Ez milyen jó. De hát így a negatív hatást nem annyira fogjátok érezni. Azért ez nagyon durva. No, hát akkor nézzük is meg esetleg. Mondjuk ennél ez pont egy olyan, amit le tudunk talán verni. Most hogy gyorsan megnézzük. Igen, ők nekik nagy a kezdeményezésük, és meg a moráljuk. És itt a harag mutagén, ez látjátok, hogy 100%-kal megnőri a támadás értékét a baráti egységnek, nullára csökken a védelme, nem lehet, hogy egyre haladtak a szerkezetekre, és 6 köri újra töltődése van. A baráti egység 100%-kal megnőri a védelmét a keménység mutagénnél, de a kezdeményezési értékét plusz egyel értékkel csökkent, vagy egyel csökkent, ez kicsit benne átírom, hogy minusz egyel. Nem vonatkozik az élő halottakra, a szerkezetekre. Éberség mutagén egy egységet nem lehet oldalba támadni, de a mozgása plusz egyre, minusz egyel csökkent, nem tudom én, hogy ti. Ez sem rossz, de akkor azt a oldalba meg hátba se lehet támadni szerintem. Ezt majd megnézzük. És akkor leverjük most ezeket. Szerintem. Megpróbálok még egy, vagy van két szintet ugrani. És megmutatni nektek a legalább a másik kettő skillt. Mert legyen ez. És rárakta a prédát. Igen. Az a lény ez nagyon jó, mert nagyon mozgékony. Lehet, hogy gyenge, mint a franc, de olyan mozgékony, hogy na. Na, ezt megszeráltuk. Akkor gyorsan akkor még megnézni nektek a... Na, a 2005, de miért kapok 2005-öt? Ja, mert ez... Ez még képes, mi? De nem. Érdekes. De nagyon módosítás van. Ja, látjátok, amit is tudom tolni, na. Akkor be is menjünk a városba. Gép nem tudom mivel van. Ott hagytuk a követ, de mindegy. És akkor megnézzük az épületeket, itt vannak a községháza, stb. Veszünk még ilyet. Inkubátor, bányakatonát kapunk. Az ősök csarnokai megkapjuk ezt a csúszó nyomolvasó, csúszó mászót. Itt van a tolvajszi az elsősorban, ami ritka egyébként. Mágiaci elsősorú a piactér. Itt tudtok választani, hogy hoppá, miért alapépületnek? Ja, mert ez alaplény. Igen, a geist is alap, ezt nem tudtam. Na mindegy, tehát akkor mind a kettő alaplény, ugye az erősebb alaplény még hozzá, azok közül választottuk, hogy most melyik legyen. Mind a kettő ülő, szóval a raktár, ugye itt kaphattok véletlenszerűen egy darabot a ritka nyersi a fajtákból, itt
Itt a várportál, itt további 500 aranyat ad az egyik épület, vagy az idátult ősök megkapják a következő csatak ez a második köpenyének hatását, hát az annyira nem szerintem jobb a pénz hosszabb több állomás a hétvégéig plusz 5 ponttal növeli a látogatósok mozgáspontját, a maximális manáját pedig 15 ponttal. Itt tudjátok növelni a bányakatonák vagy a nyomolvasók számát, ezeket is megjavítjuk. Ezek ilyen technikai dolgok, amikor angol marad, mert mindent lefordítottam. És már körülbelül tudjuk, hogy miért marad ez így. Úgyhogy majd ki kell javítani ezeket. Itt vannak az erődítmények, itt kapjátok meg a két további tornyot, itt kapjátok meg a pecsétköveket, ami a, hát azt hiszem egyben támogató és talán barista egysége is a népnek, ha jól emlékszem, majd megnézzük mindjárt. Itt van megint a növelőépület, itt a letétőző plusz két ércet ad, itt az adóállomás, város előzési területén sokat elvarázsolt földmágia, varázslók egy földmágia szinten, nagyobb szinten varázsolódnak el. Itt láthatjátok, hogy a mágia céheket. Itt választhatok, hogy a város ellenőrzési területén az összes ellenség és hős negatív hatást kap mozgásmódjukkal. 50%-kal, azt nem írja mondjuk, hogy mennyivel, szóval megnézem szintén. De a támadások is a védelmük, 50%-kal csak ez nehéz elhinni. Támadások is a védelmük 3-mal. A védelmezett totem, a ideáltatotok és a seregével a körülbelül csapat esetén a védelmezett totem hatása száll. Két véletlen szerint kiválasztott barnati egységre. Ez plusz 5 védelmet ad, és 3 körül nem lehet lényeket támadni sem. Ez lehet, hogy durvább a jobb oldali. Itt tudjátok növelni a vasságok vagy a gejszek számát. Itt a sarlosokat kapjátok meg, ez egy nagyon jó kis egység ám. Itt meg a gorgónokat, ezek elit egységek. Ezt már néztük. Itt kapjátok meg a erősebb elitettséget, az ograpatkányt. Itt növelhetitek a sarlóst, vagy a mérgező gorgonok, illetve sima gorgonok számát. Ez is valami rangol maradt. Itt van Paraktos ereje, 5000 arany plusz, illetve 500 a növelények növekedését a városban. Hősmegkövő legendás Paraktos varastárgyat, ugye ez meg kell vinni az asakönnyét itt is. Szóval itt van a gyorsítók, ugye ezzel növelhetitek a ograpatkányok számát. Itt választhattok a szelmonstrumok és a óriás skorpiók között. Az egyik inkább tankosabb, a másik az inkább a skilljével, illetve támadással operál. Itt pedig láthatjátok a még erősebb szelkolosszust, ilyen 6-700 HP-val, és mint a titánban nem csak területre ható az a támadása, és az életereje 5-6-700-as. Illetve a sugárzás foliától a mocsárdémont kaphatok. Na ez egy olyan tanklény, aki nem tank olyan szempontból sokat lép, de mégis nagyon nagy életereje és defenze van. És mégis legrosszabb esetben két kör alatt ott van, de a bizonyos helyzetekben akár egy kör alatt ott van. Főleg, hogy egy kicsit is előrébb mentek. És ebből négyet kaptok, így ez erősebb elit lény. Na, mi az, amit... Ja, most akkor megnézzük még a másik kettő skillt, jó? Én abban is tudom ellenőrizni, hogy jól a leírása, vagy rosszul van a leírása. Na, itt van még az ügyesség mutagén. Növel egy baráti egység mozgásértéket 50%-al, nem el, de csökkenti az adott egység által okozott sebzés az oldalba támadások során 50% értékben. Nem vonatkozik ilyen oldalak és szerkezetekre. Antimágia mutagén 25%-kal növeli egy baráti egység mágikus ellenállását, de 20%-kal csökkenti fizikai ellenállását. Nem rossz, tehát akár jó a mágikusan lövő lények ellen, támadó lények ellen és a sebzések varázsotok ellen. Na, hát akkor ezeket már csak az al miatt fogom javítani. Nem, de most már harcolunk vele. Most itt inkább rá kell, majd akkor nyomom rá, közel érnek. Gyertek. Hop. Nyomunk egy... Ilyet. Ennek elég jó a védelme. Látjátok, nullára csökkent, de az egész körben, tehát hiába támadtam meg utána, az még nullán marad. Látjátok, most el is tűnt. Nagyon egy ilyet. Viszont látjátok, most hátrébb tolódott. Mert a kezdeményezése ugye lecsökkent. Viszont jobb lesz a védelme. Tehát, hogyha azt támadja és azt támadja, nagyon fog reszedni neki. Én ezt láthatjátok. Sajnos most még igen, egy körig tart ez. De majd megváltozik.
Úgyhogy ugye, illetve nem, most már két körig tart, mert kettes szinten vagyunk. Hopp, elpusztult. Ennyi gór. Jó, tehát akkor ezt is láttátok. Hát nem tudom, azt meg tudom meg csinálni, hogy azt is bemutassam, jó lenne. Próba cseresznye. Csak megnézzük utána a lényeket. A gép itt elég lassan lép, ilyen tök gyorsan szokott lépni. Érdekes. Na, akkor még azt is meg tudom mutatni nektek. Na, ja, hogy még egyet ugrottam, de jó. Hát igen, mondjuk így gyorsan lehet, mert itt valami ez 2005-öt adott. Az a láda, nem tudom, hogy miért. Vagy lehet, hogy ez olyan hős, nem is figyeltem, mi az kije. Amivel több XP-t meg a anyát találhatunk, azt tudtam megnézni. Most nem tudom megnézni. Na mindegy, nézzük a hatalom mutagént. Növel egy baráti egység maximális sebzés 50% értékkel, de csökkente minimális sebzést 50% értékkel. Érdekes. És igazából, hogy itt akkor nem tudom most megmutatni basszus az egységeket. De akkor megyünk, megyünk. Jaj. Ez is mehet, akkor ez varázslat egy 3-as területre, hát ez is kicsit el van írva. Ezt mennyire szeretitek? Nem annyira. Jöjjön csak, jöjjön csak. Hát most nem tudok használni már, hogy mit, de neki megyünk. Hoppá, ezt elnyomtam egy kicsit. Most látjátok, hogy rajta van a préda. Igen, ez a jelzés biztos erre utal, úgyhogy ezt majd át kell írni ott a hősnél. Látjátok, ilyenkor mínusz 20 morát kap az ellenség, és minden baráti egység plusz 10-et, hogyha egy ellenséges csoport teljesen eltűnik. És ilyen maximum mínusz 50 lák, vagy mínusz 50 szerencse lehet egy lénye, tehát annál több nem lehet. Most csak itt támadom, most nem foglalkozok itt nagyon már dolgokkal. A sima béka az nem egy nagy valami, a fejlesztett már húzósabb dolog. Na. Akkor... Nem, savgorgonokat kaptam, de akkor lehet, hogy ez itt fixálva van az elején. Na, nézzük. Nyomas a csúszómászó. Ez alap, ez nem egy nagy egység, de az életereje az on. Védelmet atakja, nem jó, tehát se támadásra atakba, nem valami izé. Nagy dolog, kezdeményezése közepes, nem rossz, de nem. Viszont a morál jól áll, és gyakran kap még egy lépést egyébként. Kutaszi el. A képessége megtámadott első megkapja a Préda jelet. Réje példaként megjelölt lényeknek. A szel nép elit és bajnok lényei nagyobb mértékben sebeznek körön át. Nem tudom, hogy nincs odaír, vagy mennyi. Ott kéne legyen, de szerintem ez két körig hat amúgy. Fejlesztett a 15 HP, tehát nem lesz sokkal, viszont a lépése az már 7-es lesz, ami nála elég fontos. A kezdeményezése az is marad, gyakorlatilag csak a lépés az atakja nő. Viszont megkapja a félelmetes üvöltést, ami egy jó skill. Támadáskor a lény egy félelmetes üvöltést tesz, ami megkülönbíti az ellenfeleket, megálltol őket a visszatámadásban, és lecsökkenti morájukat. Nincs hatása már a különbítettek ellen, íróltak és szerkezetek ellen. Bány a katonai élen már volt, de ennek már nagyobb az életere, akár hárommal is sebezhet, jobb a védelme, és nem lép kevesebbet, mint a sima nyomolvasó amúgy. Viszont a kezeményezése az kisebb, kisebb a morája. Ősi mi az ma a lény, kritikai támadás, kritikus, hát kritikus nem kritikai, kritikus támadás, amikor minden mellett álló ellenséges élőlénynek egy pontnyi véletlenszerű típusú mágikus sebzést okoz. Ez az nem rossz. Száll egységek kivételével és visszaad 50 pontot a hősnek. Még ez csak a kritikus ütéseknél. A bánya őrszem. Ez már 19-es HP, 4-3, 2-3 szivat már nagyobb lakkal és morállal, tehát most már mindenben jobb, mint a csúszómászó szinte. Viszont a kezelés továbbra se jó. Elnyelő mi az van? A lény, amikor morális kört kap, minden mellett álló ellenséges lénynek azonnal egy pontnyi véletlenszerű típusú mágikus sebzést okoz szeretség kivételével. És meggyógyít egy életerő pont mértékben minden mellett álló baráti szellén. Ja, hány darab van, annyi. Tehát ha 100 bányi összetetek van, akkor 100 életerő pont. Tehát azért az nem rossz itt is. 100 sebzés. Na itt van az erősebb első alaplény, a földrágó, ez már mágikus sebzéssel operál, mert többiek ezek ugye támadó fizikai. Itt már majdnem 30-as HP, pedig az egy lövész, 3-4 földsebzés, azt mondtam, hogy sebezni az elég jól tud,
nem csak fél hatótávval, és a skillje is rosszak, lebontásunkkal a lény támad, 50%-os esélye arra, hogy másodszor egy-kettő pontnyi földsebzést okozza, és 20%-os esélye, hogy harmadszor is egytől két pontnyi földsebzést okozzon a célponton. Per a földrágó darabszám van szorozva. Ezt az értéket nem módosítja a lénytámadás és a célpont védelme, azért ez eléggé durva. Tehát ez egy fix érték, amit se ez nem módosít. És ez egyben van, ez a lövése gyakorlatilag, amit lövésnek láttok, az ez. Ezt bármikor, akárhányszor használhatjátok a csatában, ilyen körönte egyszer. De akárhányszor, nincs limitálva. Ez egyben a lövés, ezt így tudták megoldani, hogy a lövés egy skill is legyen igazából, mert külön nem lehetett. Kémely amplifikációk, a titkos képesség, ha a hős legalább 20 szellemértékkel rendelkezik, az a lény plusz 20% extra életerőpontot kap, és az a lény plusz 10% bónusz kap végső sebzésére a következő körre végéig, minden alkalommal, amikor sebzést okoz. Nem rossz bónusz skill. Ugye ezt azért kapja, mert itt alternatív választási lehetőségek vannak, és ezzel is akarták módosítani azt, hogy ugye inkább melyiket választjuk. Mert már 4-től 5-ig szivathatós 6-os def attack-kal 32 életerős, ami nagyon fontos szerintem az, hogy 10 növelkedik a kezdeményezése, tehát mindenképp érdemes fölfejleszteni, mert gyakorlatilag az elején jöhet, és már ezzel a skill, amit mutattam, meg akár majd ezzel is, ha megkapja, igazán jó harcostársunk lehet, és még kapja a futótüzet is, a közharci támadása során 15% esélye, egy illékony anyag szabadul fel, mint az aknabogár azonnal megnyújt, és 3-tól 4 pontnyi tűzsebzést okoz az összes közeli jelenség és egységnek. Ráadásul a támadót meg is égetheti. Ez mennyire jó már. Tehát ezt még megtámadni is veszélyes lesz. Viszont ez nem tud lépni, tehát hozzá kell tenni, látjátok, hogy kettőt lépett. Ezzel nem tudok menekülni, ennek ez a nagy hátránya. A többiek mind sokat léptek eddig. A Geist, a másik alternatív lehetőség, amikor itt választhatok, ez már sima támadással operál. Ez ugyanúgy 4-től 5-ig sebezőt, 3 félsebzéssel, 21 a kezdeményezése, tehát egy kicsit nagyobb. Mérgező lövés titkos képesség, amikor a hősnek legalább 20-as attack támadása van, ez a lény 20-as életerő bónusz kap, és a köre végén ez a lény ingyen a Préda által megölt egységekre lőhet. Préda képesség, hát igazából. És ugye ezt rá tudjátok rakni, aztán nem csak a nyomóvasó, hanem még máshol, meg van egy-két nép, szintén tud prédaságot rakni egy-egy lény, de leginkább ennél a népnél lehet, és azzal látjátok, elég jól lehet kombinálni. Egyébként a támadás az erő hivatalosan, de most tehát ne akadjátok fel, ezeket már fogom átírni szerintem. Tehát a támadás az erő a hősnél, de ugyanúgy hozzáadódik a lények támadásához, tehát azért mondom, igazából ilyen szempontból mindegy. Feromon csapás, 4-5% fizikai erős sebzés okoz a célpontnak, és ennek a támadásnak 30% az esélye elhelyezi a következő célponton Préda, tehát akkor még ez is tud ilyet csinálni, már emlegetett szamár, ugye? Már 5-ös 6-os a sebzés, tehát még jobb, mint a vasrágonak, de fizikai 7-es atak, 5 védelem, még nagyobb kezdeményezés. Úgyhogy ha azért ezzel a lényel sem jártok pótul, bár kevesebb az életereje, ha jól látom. Ezeket ugyanúgy megkaphatja, illetve a szisztematikus közarci támadási visszatámadás. Amikor a lény visszatámad egy közarci támadásra, először eltámadik a támadótól, majd visszalő a támadási támadásra minden egyes közarci támadás esetén. Egy kicsit ilyen hosszan írja ki. Gorgón, ugye az első elit egység, lő. Ugye ő az, akit mondtam, hogy egy ilyen patkány ember, nem tudom, milyen keverék kísérletek kapcsán jött létre. És a Warhammer Total Warhammer 2-ből van. A Gorgon ugye a bika volt a Heroes 3-ban. 32-es HP, ősi mágia sebzés elég durva, ahogy mondottam. Szerintem felerősítették, mert annó nem volt ennyire erős. 8 támadás, 7 védelem, szar kezdeményezés, feles lövés. Nyomkereső pontoság, Préda hatása, megjelölt ellenség és egységek elleni távolsági támadások, figyelme ki, hagyják a távolságbüntetést. Tehát ott teljes belőhet, akint Préda jel van. Viharkeltő, Gorgon minden egyes körének kezdeti 20. esélye előív egy hatalmas erő vihart, ami minden ellenség és egységet megsebez, 3-4 pont nyilvező sebzéssel. Igen, és néha elég gyakran előjött, amikor persze ellenem volt a lény, velem már nem ennyire gyakran, és erősíti gyakorlatilag ugye a balistáját a népnek. Fejlesztett már 912 X-ot, 42 HP-val, 8-12-et nagyon értékei vannak. Ez sem tud sokat lépni hasonlóan a másik lövészhez. Ahogy azt nézem, hogy a mérgező Geist, az viszont tud lépni. De ez és a földrágó nem igazán tud menekülni. Ugyanúgy félható távol támad, viszont ugye ezzel ez módosítható. A sávhatásra lény, amikor támad 20% esélyre csökkentheti az ellenfél védelmi értékét 0-ra, 2 körön át tartóan. Azért az nem rossz. Nem rossz. Sarlós, na ez egy igazán taktikus egység,
ilyen kis misztikus patkány egység. Nagyon jól lehet vele kombózni, 11-től 15-ig szivat, tehát már az alapnak is elég jó a szivatása, 65 HP, 86, 7-et lép, ez is rohadsokat lép, és ez elején fog jönni szinte, meg kezdeményezése hatalmas, és a skill-jei, amik igazán durvák, dimenziók között járó, a lény dimenzió kapukat használ, amikor mozog, mozgása után azonnal 50% fizikai sebzés ellenállást kap kör végéig. Ez nagyon durva, és gyakorlatilag teleportál. Emiatt át tudtok menni vele a akadályokkal is gyorsan, és sokat lép, tehát nagyon jól lehet vele támadni és hátba támadni. Az üresség szív, amikor a lény hátulról támadja meg ellenfelét, a támadás 50% esélye elhívhatja az üresség szívét, ami 3-tól 7 ős mágia sebzést okoz a célpontnak. Ez is nagyon durva. Tehát a már említett hátba támadás. Dupla támadás, a példa hatása megjölt ellenséges lényeket kétszeres támadás éri. És ez még csak az alap, jön a fejlesztett, aminek ugyan a sebzése az nem változik, de az életereje, az atakja, a defje minimálisan, és még nagyobb kezdeményezése lesz. És ez még megkapja az elnyelés köpenyét, amit ugye láttátok, hogy az egyik épület is biztosíthatja a városban. A csaták kezdetén a fantom sarlost körülveszi egy varázslatos köpenyem, egy 100-tól 200 pontnyi sebzést nyer el. Mondjuk akkor nem olyan rossz az az épület. Ha a köpeny hatását nem használták három körön belül, akkor mindezek után eltűnik. Ez a használat, ez gondolom automatizált, tehát hogyha megvernek, meglőnek, megütnek, akkor ugye először azt veszik rá. Ez nagyon durva ez a lény, basszus. Ebből sok van, akár csatát lehet vele eldönteni. És itt van az erősebb elitlény, az Ogre Patkány. 22-26-os fizikai sebzés, 130 HP, nagy védelem és atak. Kezdeményezés az legjobb esetre közepes, de még ez is viszonylag sokat lép. És a büntetés képesség az Ogre Patkány 30. eséllyel további 10-15 pontnyi ősmágia sebzés okoz a préda hatásra megjelent elsős egységeknek. Tehát nagyon lehet a prédazást kombózni. Felingerült az Ogre Patkány 30. esélye tomboró transzba esik, amikor a jelenség támadás ér, akkor megnő a támadás a 10-el, fizikai sebzésének maximum 5-tel, mozgás mondja 2-vel 3 körön át. Mennyire durva már a fejlesztett változat. A 145 HP, még nagyobb atak, de még nagyobb sebzés. Hát a kezdeményezés az mindig közepes, és még megkapja a kórokozó mezőt, meg a harcos haragját is. Lény mellett álló szel egységek plusz a támadás plusz az védelmet kapnak, minden másfél mellett álló egység támadás a védelme 3-at csökken. Ülhottakra, szerkezetekre nem hat, lehatás csak is a közvetlen közel egységre hat egy körön át. Harcos haragja, a lény minusz 50% sebzés szenved, megkapja hasítás képességet, a közelharcban 3 körön keresztül sebződik. Csatánként egyszer használható. Ez nagyon durva. Hasítás miatt azt jelenti, hogy kétszer tud aztán támadni. És 50% kevesebb sebzési szenveden, 3 körön keresztül kell ez sebződni, hogy megkapja a hasítást is, és csatánként csak egyszer használható. Még hogy hány körük hat, az még ebből nem derül ki. Szóval még lehet, hogy kicsit módosítjuk. Mocsárdiról erről meséltem, hogy ez a még erősebb elit lény. Még gondolító lény, 6-ot lép, és mondtam, hogy tank, 18 def, 165 HP, tank, és még regenerációja is van lényenként, 2 életerőpontot visszatöltésre generálódik körei végén. A támadása az nem olyan jó, mint a mutáns patkányé, de hát egy tank. Ennek ellenére a lakja is van, a kezdeményezése az olyan, hogy először ő fog a gyakorlatilag biztosan jönni, akkor van a bioplazma, a kritikus támadás során a lény területre hatóan támad, amely megsebzi az összes közeljelenséges lényt 3-tól 6 ős mágia sebzése. Ez a sebzés 3 körül kifárasztja, viszont a lény ez még nem a legjobb, ez azt jelenti, hogy nem is tud lépni. Hát remélem, hogy mérgező bőrök lényt közelharcban megtámadó jelenséges egységek 10%-nyi földsebzés szenvednek el a lényt ért sebzésük összegéből. Hát aki megtámadja ezt, az még fájni is fog neki. Na itt vannak a bajnok lények, óriás skorpió. Egy 450 HP, ezen átlagos, 450 HP, ezen átlag egy alacsonyabbnak számít a főlények tekintetében. 60-tól 70 földsebzése van viszont, 35 defje, tehát ez egy tankosabb lény. 5-öt még ez is lép, 35 kezdeményezés, nagyon jó. Éles pengék a lénytámadás, én nem veszek figyelme az ellenség, a szívpont védelmének 25%-át. Motiváló csapás, az egység plusz 15 morálbónusz kap, amikor sikeres támadás visz végbe egy megjelölt ellenséges lény ellen. De gondolom ez prédával megjelölt, csak ezt valami nincs odaírva. Védelmező héj, az egység védett az összesféle varázslat által okozott sebzés és hatás ellen és speciális védőhéj által. Mindenféle mágikus sebzés mértéke feleződik rajta és nem lehet oldalt támadni sem. Hát azért ez eléggé durva. Az oldalba támadni ezt meg kell, mert kérdezem, hogy biztos, hogy az vagy hátba is. Mert a angolban ez nem derült ki egyértelműen, ha jól emlékszem.
Na, a fejlesztett az már Cell Scorpio, 550 HP-val, még nagyobb kicsivel, nagyobb sebzés, még nagyobb defel, ma 6-ot lép, és megkapja még a burjánzást. A lényeg akár a csaták kezdetén minden alapegység megkapja a burjánzás hatást, ami ha jól tudom, azt jelenti, hogy valami 10-20%-kal nő a lények életereje. Vagy nem is az életereje, hanem a száma. Tehát ha van 50, akkor mondjuk, mit tudom én, 55 lesz. Ilyesmi. Valami ilyesmi, jól emlékszem. De ez majd itt látni fogjátok a monstrumnál, ez a másik fő, de ennek már 500-as HP-ja indul. Viszont nincs annyira nagy defje, viszont jobban sebez. A kezemvédése sem viszont olyan jó. Epilepsziás ruham, ez a lény testével egy kisebb erőföldnek és okoz 15-45 pontnyi földmágia sebzése, hogy a lényenként ezzel megsebezve minden kisméretű egységet a csatatéren, csatánként egyszer használható. Nyomolvasók élet támadás. A prédahatással megjelölt lényekre sikeres támadás során egy lény esetén plusz egy támadás bónusz jelen. Söprés. Ja, igen, ez valami, de ezt már elvileg aztán javítottam. Megtámadja, vagy hogy eléri a mellette, a célpontja mellett lévő egységeket is, illetve a kritikus támadásának 20% esélye, hogy megbénítsa az adott lényt. És ugye ezzel akár több egységet is tud ütni, hát ez olyan, mint a Kükrocnál. Szer, föltállom már 570 HP-val. Még nagyobb sebzése, meg ki se tudja írni. 30 atak, nagyobb luck. És megkapja a rothasztó búrjánzást, amikor az a lény meghal, a szövetséges egységnek 30%-os esély van, 10%-kal növel a lény csoportjukat. Na, valami ilyesmi emlékeztem, mert azt hiszem, ilyesmi a búrjánzás is körülbelül. Illetve megkapja még a kemény bőrt, a lény bőr nagyon erős és kemény, egy teljes értékű rajtét, és mint csak normál támadásként jelenik meg a lény ellen. Ezek kívül a lény 10, plusz 10 védelmet kap. Hú, akkor szerintem arra gondolnak, itt szerintem a kritikai ütésre gondolnak, csak ez is szarul van angolva fordítva. Na, volt már ilyen, ezt mondták a készítők is, úgyhogy na, akkor menjünk tovább a fő lényre. Ugye ez a Cell Colossus, 80-tól 120-ig szivat, 580 HP, 35 def, úgy tanklény, hogy még sokat is szivat. A kezelése is sem olyan rossz, 20 hasa alá ki, és tehát elég nagy esély van a kritikus ütése, 10-es morála, ez egy durva lény, 17-es atak. Üresség pajzsa, csatánként egyszer megidézhet egy pajzsot, amely körülvesz egy másik barátságos szélettséget. Az üresség pajzsa elnyeri az összes féle varázslatot, és az egység 30 morált és 30 szerencsét kap. Ezért az elég durva. Szerkezet és zúzás, az a támadás forma egy 3x3-as területre hat, de csak a lény teljes sebzésének felével sebez. Ez egy nagyon durva. Így fél hatótávval sebez távolra. És akkor itt a pecsét kell, mert jól emlékeztem, hogy egyszerre támadó és támogató egység. Igazából támadó, nem támadás, nem mindegy, így néz ki. Tiszta 17 sebzés, teljes hatótával, elég nagy kezdeményezés és képesség. Átok pecsétje 10-től 17 pontnyi ősmágia sebzést okoz, és emellett leszel egy pozitív hatást a célpont egységről. Túltöltődés, a támadás helyett a pecsétből töltődni kezd, csatánként csak egyszer használható. A következő körben elnyire a következő képességet túltöltődés. A pecsétből minden energiát felszabadít azon elsőséges egységekből, akik véletlenszerű negatív hatásokat szenvedtek el. Csatánként csak egyszer használható. A következő körben a következő képesség kapja túltöltődés. Ez meg van duplázva valamilyen. Ez érdekes. Megnézzük ezt is, vannak itt sajnos az hibák, és akkor ő az ő katapultjuk, ami jól nagyot sebez, nagy életerővel, teljes hatótával, és két skill-el, energiakísérésre előtmény elő 65-től 105 pontnyi és mágia sebzést, ami eléggé durva, tehát ez aztán az előtterúra katapult. Asztrális feláldozás, féreg feláldozza önmagát, és ezzel meggyógyít is felül a 100 életerőponttal minden összes baráti egysége. Hát ezt már akkor érdemes természetesen megcsinálni, hogyha betöltetek a várba, és akkor már meghalhat, és utána újra kell, én nem hiszem, utána újra kapjátok, nem kell, nem is lehet ezt megvenni, ha jól emlékszem, viszont ugye akkor már tudjátok használni természetesen a csata ostrom keretein belül, viszont ha már betöltetek, akkor már nem is kell. Szóval ez a lény sor, hát ez egy eléggé durva nép, véleményem szerint. Nagyon jól lehet vele kombózni, ez vigyázni kell azért az egységekre. Tehát azért nem egy egyszerű dolog itt is, hogyha rákatintodok, akkor indul el a zene, de többször nem, mert akkor duplázódni fog. Utána már inkább ezt használjátok. Úgyhogy, hát meglátjuk, hogy mi lesz majd, aki ezzel a néppel lesz.
A városképe aztán nem annyira jó kidolgozott, mint a többi városkép volt, de ennek ellenére minden másban nagyon jó kidolgozott népről beszélhetünk. Mágiában a földmágiát, a sötétséget és a hősmágiát érdemes használatok, főleg a földet. Ugye nagyon jó kell használatok a préda kombózást, meg ezeket a mutáns képességeket, amelyeket ugyan jó pár köré nem tudtok utána használni, de amikor egyszer használjátok, azért az durván fog hatni. Úgyhogy velük is, mint a törpékkel, jó kell kombózni. Jó kell harcolni, mert a lényeiknek általában nincs olyan sok HP, főleg defenzük, tehát nem olyan sok tankos lényük van, de azért van egy-kettő a 11-ből. A többi az inkább kevesebb életérő vagy különösebb védelem. Vigyázni kell velük, és két lényük se tud nagyon menni, vagy ezt láthattátok konkrétan. Úgyhogy, de hogyha jól használjátok, akkor azért jókat lehet velük csinálni, nagyon jó kombókat, nagyon jó sebzéseket leosztani. Úgyhogy ennyit akartam mondani a népről, búcsúzom tőletek, sziasztok!